Napi vagy havi kontaktlencse? Mi a különbség? Miért válaszd egyiket vagy másikat? Mutatom. A napi kontaktlencse előnyei. Tiszta és friss minden nap. Nincs hosszú tárolás, mindig tiszta, mindig új. Nincs karbantartás. Nincs szükséged fertőtlenítő oldatra, csak dobd el este. És a harmadik nagyon kényelmes, mivel naponta újat viselsz, nincs lerakódás, emiatt maximális a komfort. És akkor mik a napi kontaktlencse hátrányai? Bizony költségesebb, mivel minden nap újat kell vásárolnod, drágább, mint a havi lencse. Nagyobb a környezetterhelés, sok elhasznált lencse, több hulladék. Harmadik, csak napi használatra, nem praktikus, ha hosszú távon szeretnéd viselni, mert egyszer használatos. A havi kontaktlencse előnyei. Olcsóbb hosszú távon. A havi kontaktlencse jobban megéri, ha folyamatosan használod. Többszöri használatra van, egy hónapig kényelmesen használhatod, akár többször is. Bírja a strapát, mivel egy havi viseletre van kitalálva, jobban ellenáll az apróbb sérüléseknek. És mik lehetnek a havi kontaktlencse hátrányai? Több karbantartást igényel. Fertőtlenítésre és tisztításra van szükség minden egyes használat után. A szennyeződés, lerakódás, ha nem tisztítod megfelelően, könnyen lerakódhatnak rajta szennyeződések. Kevesebb frissességérzés. 2-3 hét viselés után már nem olyan friss és kényelmes. Szóval mit válasz, ha mindennapi frissességre vágysz? Válaszd a napi lencsét, ha hosszú távú megoldást keresel, a havi a nyerő. És te melyiket preferálod jobban, a napi vagy a havi kontaktlencse? Írd meg kommentben. Szeretnél valami igazán kényelmes megoldást? Foglalj időpontot hozzánk. szemüvegháza.hu